Ojak tuktalok. Jó. Je fais des progrès, hein, vous voyez. Fejlődök, ugye? Halljátok, látjátok. C'est pas encore ça, mais ça s'améliore. Nem vagyok még egészen a csúcson, de azért javul, ugye? Bon, on a peut-être pas beaucoup dormi. Talán nem sokat aludtunk. On est peut-être très fatigué. Lehet, hogy elég fáradtak vagyunk. Mais j'imagine que pour vous comme pour moi, eh bien, c'est pas un problème, hein, parce que nous avons. De szerintem elképzelem, hogy se nektek, se nekem ez nem probléma, mert hogy? Parce que nous avons reçu la vie. Azért, mert megkaptuk az életet. N'est-ce pas? Vous êtes d'accord? Ugye egyetértetek? Oui, oh yes, Oui. yes. Igen, yo. Jó. Ok. Donc, je pense que vous êtes d'accord avec moi pour dire qu'on a vécu une belle veillée. Hát egyetértetek azzal, hogy szép imaestünk volt. On a reçu l'Esprit Saint. Megkaptuk a Szent Lelket. Mais en fait, il était déjà là. De igazából már itt volt. Hein? Il était là dans notre cœur. A szívünkben volt már. Et on a cliqué. Hier soir, on a cliqué. És hát fohászkodtunk hozzá. Et donc, il est venu déployer sa vie en nous. Tehát eljött, hogy kibontakoztassa bennünk az életét. Alors, peut-être pour certains, c'était dans une grande joie, une grande allégresse. Lehet, hogy egyeseknek ez úgy jelentkezett, hogy nagy örömet és vidámságot kaptak. Dans une grande paix. Például nagy békét. Pour d'autres, c'était peut-être beaucoup moins senti. Mások számára kevésbé volt érzékelhető. C'est-à-dire, vous savez, une paix profonde, une sérénité, mais sans beaucoup d'émotion. Tudjátok, arról beszélek, hogy néha ilyen nagy belső békét, megnyugvást kapunk, mindenféle nagy érzések nélkül. Dans les deux cas, eh bien, il est là, il est venu mettre sa vie en nous. Mindkét esetben bárhogy is volt, eljött hozzánk, és az életét adta nekünk. Voilà, nous avons touché du doigt qu'il est la vie de Dieu, l'Esprit Saint est la vie de Dieu. Igazából megértettük, megérintettük, hogy ő, a Szentlélek, az Isten élete. Cette vie qui veut se déployer en nous. Ez az élet, amely ki akar bennünk bontakozni. Alors maintenant, il faut le laisser vivre en nous. Il faut le laisser nous mouvoir. Hagyni kell, hogy éljen bennünk, és hogy mozgasson bennünket. Il faut apprendre à vivre avec lui. Meg kell tanulnunk, hogy vele éljünk. Et alors c'est comme quand on apprend un nouveau langage, une nouvelle langue. És ez olyan, mint amikor egy új nyelvet tanulunk meg. Eh ben, il faut apprendre à comprendre ce qu'il nous dit. Hát meg kell értenünk, amit mondanak általa nekünk. Et moi, je fais l'expérience ces jours-ci que ce n'est pas facile. És én is megtapasztaltam, de ti is, hogy ez nem is olyan könnyű dolog. J'ai l'air complètement nul. Úgy tűnik, mintha egészen zéró lennék ezen a szinten. Je suis comme un enfant qui essaie de comprendre. Olyan vagyok, mint egy gyermek, aki hát valamit próbál megérteni az egészből. Avec l'Esprit Saint, c'est pareil. Il faut se remettre à l'école. A Szentlélekkel kapcsolatban ugyanígy vagyunk, be kell iratkoznunk az iskolájába. Il faut prendre des leçons. Hát egyszerűen órákra kell járni. Et pour ça, eh bien, il faut apprendre à discerner. És meg kell tudni különböztetni. Et puis, il faut répéter. Mármint a szavakat, és aztán ismételgetni kell őket. Et encore répéter ce qu'il nous a appris. Amit megtanultunk, azt mindig ismételnünk kell. Et plus on va s'habituer à lui parler, És minden inkább megtanuljuk, hogy hozzászóljunk, plus il va pouvoir prendre de la place en nous. annál több helyet tud elfoglalni az életünkben. Et on va pouvoir être comme ces instruments de musique, ces instruments à vent dont je parlais hier. És olyanok lehetünk, mint ezek a fúvós hangszerek, amelyekről tegnap beszéltem nektek. Qui sont tous différents. Amelyek mind mások. La flûte, la clarinette, la trompette. Igen. Szóval a furúja, a klarinét és a trombita például. Le cor. Például a kürt. Mais aussi l'harmonica. Vagy a kis szájharmonika például. Chacun, nous sommes des instruments uniques, avec une petite mélodie unique. Mindannyian egyedi hangszerek vagyunk, és a hang, amit kiadunk, az is egyedi, teljesen egyéni. Et chacun, nous avons à donner une mélodie unique pour le monde, pour ceux qui nous entourent.
És pontosan ez a feladatunk, hogy a világnak egy olyan harmóniát adjunk át, amely a miénk. Et c'est ça, être saint. Tulajdonképpen ez az életszentség jelentése. Être saint, c'est laisser vivre Dieu en nous Hagyjuk, hogy Isten éljen bennünk. et laisser Dieu, à travers nous, rejoindre tous ceux qui nous entourent. És hogy Isten elérjen általunk, rajtunk keresztül mindazokhoz, akik körülöttünk vannak. Apporter tous les dons de Dieu autour de nous. Hogy hordozzuk az Istennek az ajándékait a körülöttünk lévőkhöz. Vigyük, adjuk. Et c'est laisser vivre, laisser Jésus aimer en nous. Hagyjuk, hogy Jézus szeressen általunk és bennünk. Et plus nous allons être unis à Jésus, És minél inkább egyesülünk Jézussal, plus nous allons être saints. hát annál szentebbek leszünk. C'est pas plus compliqué. Ez nem is bonyolultabb ennél. C'est pas de partir au bout du monde comme missionnaire. Tehát nem kell elmennünk a világ végéig, hogy misszionáljunk. C'est pas forcément de mourir comme Saint Maximilien Kolbe dans un blockhaus pendant la guerre. Nem feltétlenül kell úgy meghalnunk, mint Maximilian Máriának, a Kolbe atyának a koncentrációs táborban. Peut-être l'Esprit Saint nous conduira à ça. Lehet, hogy erre fog elvezetni bennünket a Szentlélek. Mais c'est un pas après l'autre. De egyik lépés a másik után következik. Et la sainteté, c'est pour aujourd'hui laisser l'Esprit Saint vivre en moi aujourd'hui. És az életszentség az pontosan ez, hogy ma hagyom, hogy a Szentlélek éljen bennem. Et par exemple, Saint Maximilien Kolbe, És Kolbe atya például, vous savez qu'il a donné sa vie à la place d'un otage, un père de famille. Tudjátok azt, hogy az életét egy másik fogóért adta oda cserébe, egy családapáért. En un instant, il a dit, je vais à ta place, parce que tu as des enfants, une femme. Egy pillanat alatt ki tudta ezt mondani, hogy engem öljenek meg a te helyedben, mert neked van családod, feleséged és gyermekeid. Il ne s'est pas dit à ce moment-là, oh, j'ai encore des belles messes à célébrer. Például nem mondta azt, hogy milyen szép miséket kéne még mondanom. J'ai encore beaucoup de missions à faire. Milyen sok misszióba kéne még elmennem. Non, en une seconde, il a dit, je vais à ta place. Egy másodperc alatt ki tudtam mondani, hogy én megyek a helyedbe. Mais vous comprenez bien que ce qu'il a fait ce jour-là, c'est le résultat de toute une vie où il a vécu avec l'Esprit Saint. De biztos jól értitek ti is, hogy amit meg tudott tenni, az egész életének a gyümölcse, amit együtt tudott élni a Szentlélekkel. C'est le fruit d'une vie avec des petits renoncements, des petits sacrifices. Ez egy olyan életnek a gyümölcse volt, amely tarkítva volt kis áldozatokkal, hétköznapi áldozatokkal. Mais pas des sacrifices inventés pour se flageller. Nem egy mindenféle kitalált áldozatokkal, önostorozással például így néhogy mutatja. Non, c'est pas ça la sainteté. Nem ez az életszentség. C'est accueillir les petites invitations de Jésus par son Esprit Saint. Elfogadni azokat a kis hívásokat, amelyeket Jézus a lelke által küld hozzánk. Et alors, à travers ça, nous allons pouvoir chacun refléter le visage de Jésus. És ezáltal tudjuk majd visszatükrözni mindannyian Jézus arcát. Et vous le savez, tous les saints canonisés, ils nous montrent un visage particulier de Jésus. Tudjátok, hogy minden szentélyavatott szent Jézusnak egy különleges arcát mutatja nekünk. Mère Teresa, c'est la consolation, c'est Jésus consolateur. Teréz anya a vigasztaló Jézus arcát mutatja. Comme votre saint hongrois Batyán Matthias, Batyányi Stratman László? Stratman László. Batyányi Stratman László. Lui aussi, il était un consolateur, un médecin qui prenait soin des pauvres. Stratman László, c'est son effigie là-bas. Oui, c'est ça, mais j'arrive pas à retenir. Batyányi Stratman László is, aki egy nagy vigasztaló volt, a szegények orvosa, akinek ott látjátok a címerét a templom falán. Mais il y a des saints qui vont montrer plus l'attention aux enfants.
Például voltak olyan szentek, akik sokkal inkább tudtak figyelni a Comme gyermekekre. Jésus qui aimait les petits-enfants. Ahogy Jézus is szerette a kisgyermekeket. Il y a des saints qui vont être comme Jésus était un enfant, un enfant du Père, abandonné, confiant. Vannak olyan szentek, akik Jézusnak a gyermekségét tudták megélni. Ő, aki egészen az atyára hagyatkozott, mint egy gyermek. Là, je pense par exemple à Saint François d'Assise, qui vivait vraiment sous le regard du Père, comme un enfant. Például Assisi Szent Ferencre gondolok most, aki az atya tekintete alatt teljesen úgy tudott élni, mint egy gyermek. Eh bien, chacun de nous, avec ce que nous portons d'unique en nous, Tehát mindannyian, akik valami teljesen egyedit hordozunk magunkban, avec les talents que nous avons reçus, qui sont uniques, és azokkal az egyedi talentumokkal, tehetségekkel, amik csak a mieink, eh bien, nous allons pouvoir vivre une forme de sainteté unique. így fogunk tudni megélni egy egészen egyedi formájú életszentséget. Et nous allons pouvoir être le cœur de Jésus pour les autres, Tehát így lehetünk Jézus szíve mások számára. les mains de Jésus pour ceux qui ont besoin, Jézus kezei lehetünk azok számára, akiknek szükségük van rá. les pieds de Jésus pour ceux qui attendent la bonne nouvelle, Jézus lábai, akik vágyakoznak és várják az evangéliumot, a jó hírt. Voilà, alors chacun de nous, nous avons à découvrir quelle est notre mission. Tehát mindannyiunknak föl kell fedeznünk, hogy mi a mi sajátos missziónk, küldetésünk. Et le pape dit bien, c'est important de bien comprendre, ta vie n'a pas une mission, A pápa így mondja, hogy a te életednek nincs egyfajta küldetése, egy missziója, qui t'obligerait à courir partout, à être agité, amely arra hívhatna tégedet, hogy szaladgálj mindenfelé, és ilyen idegállapotban legyél, mais ta vie est une mission. hanem az egész életed egy küldetés. Ta vie, c'est d'accueillir l'Esprit Saint et de le laisser vivre. Igazából nincs is más dolgunk, mint befogadjuk a Szent Lelket, és hagyjuk, hogy éljen bennünk. Et de le laisser vivre pour bâtir le royaume, És hogy a Szentlélek építse az ő országát. pour être témoin du ciel, Hogy a mennyországnak, az égnek legyünk a tanúi. pour montrer aux hommes le ciel. Hogy meg tudjuk mutatni az embereknek az eget. Peut-être vous connaissez cette image du saint curé d'Ars. Talán ismeritek az arszi plébánosnak ezt a képét. Jean-Marie Baptiste Vianney, Így hívják őt pontosan franciául. un saint français, oui. Mais, francia volt. On le représente souvent, qui montre le ciel. Látjuk így szobrokon, festményeken, hogy az ujját az ég felé tartja. C'est notre vocation, montrer le ciel à tous ceux qui nous entourent. Pontosan ez a mi hivatásunk is, hogy a körülöttünk lévőknek megmutassuk az eget. Tous ceux qui ont soif, tous ceux qui sont dans la peine. Mindazoknak, akik szomjaznak, akik szenvednek. Et pour ça, il faut se donner. És ezért oda kell adni magunkat. Il faut se donner. Egész egyszerűen. Sans peur. Il faut garder cette parole. Jésus dit, cherchez d'abord le royaume et tout vous sera donné par surcroît. Félelem nélkül kell odaadni magunkat, úgy, ahogy Jézus mondja, keressétek először Isten országát, és minden más megadatik nektek. Ça veut dire ne pas s'inquiéter pour notre vie. Vagyis, hogy a saját életünkért ne aggódjunk. Ne pas s'occuper de nous-mêmes, Hogy nem magunkkal foglalkozzunk, mais s'occuper du royaume. az Isten országával törődjünk. Et c'est s'occuper des affaires de Dieu. Igazából ez azt jelenti, hogy az Isten dolgaival szorgoskodunk, törődünk. Et Dieu s'occupe des nôtres. Aztán ő pedig a mieinkkel fog Ça, foglalkozni. c'est vraiment important de le retenir. Ezt nagyon fontos, hogy megjegyezzük. Dieu s'occupe de nous, il veille sur nous. Isten foglalkozik velünk, vigyáz ránk, víraszt fölöttünk. Voilà, alors la sainteté, c'est être uni à Jésus. Az életszentség, ez a Jézussal való egyesülés. Et plus nous serons unis à lui, És minél inkább egyesülünk vele, plus nous serons une lumière pour le monde. annál inkább világossággá válunk a világ számára. Et plus nous allons être heureux. És annál boldogabbak is leszünk. Alors,
je vous propose de revenir un petit peu à cette exortation que Egy vous kicsit trouverez au magasin visszatérünk a Szent Atyának az apostoli buzdítására, et de voir ce que le pape nous invite à vivre particulièrement. és arra fogunk most figyelni, hogy hát mire is hív különleges módon a Szent Atya bennünket. Il nous donne 5 directions 5 irányt ad, pour manifester l'amour de Dieu azért, hogy meg tudjuk mutatni az Isten szeretetét dans notre société actuelle, a társadalmi életünkben, où eh bien, la culture va à contre-courant de celle du royaume. ahol a kultúra az Isten országa ellen dolgozik, az aktuális kultúra. Il distingue 5 dérives de notre culture. A mostani társadalmi kultúrának az 5 tévedését mutatja be. Alors, il dit l'anxiété nerveuse et violente. Azt mondja, hogy az ideges és erőszakos aggodalmaskodás. Je pense que vous voyez un peu ce que ça veut dire. Hein? Azt hiszem, hogy látjátok, hogy mit jelent ez On manapság. s'agite, on court, on est sur nos téléphones. Állandóan aktívak vagyunk, szaladgálunk, nyomkodjuk a telefonunkat. Le stress du travail. Stresszelünk a munka miatt például. La conséquence, c'est cette deuxième dérive, hein, c'est la négativité et la tristesse. Ennek a következménye a második tévedés, a negatív hozzáállás és a szomorúság. La troisième, c'est le consumérisme, hein, acheter, consumérisme égoïste et la paresse. A harmadik tévedés, ez a konszumalizmus, tehát a fogyasztás, állandó fogyasztás és a lustaság. Qui nous conduit à la quatrième. Amely egyből a negyedikhez vezet minket. C'est l'individualisme. Ez pedig az individualizmus. Et puis après, le pape dénonce aussi les formes de spiritualité sans une rencontre personnelle avec un Dieu. A pápa figyelmeztet bennünket azokra a spirituális irányokra, amelyekben nincsen meg az Istennel való személyes találkozás. Alors pour ça, il nous donne 5 points. Hát ezek ellen ad 5 pontot. Que je vous inviterai à lire dans le texte. És hát erre hívlak benneteket, hogy a szövegben nézzétek ezt meg. Parce qu'il est vraiment très beau, très riche. Mert nagyon szép és nagyon gazdag szöveg. Mais on va quand même dire quelques petites choses sur ces conseils que nous donne le pape. Szóval ezekről a tanácsokról fogok most néhány szót mondani nektek. Le premier conseil, c'est l'endurance, la patience, la douceur. Az első tanács a kitartás, a türelem és a gyengédség. Contre cette dérive de l'activité, le stress, la nervosité. Ez ellen a túlzott aktivizmus ellen, a stressz ellen, az idegeskedés ellen. L'agressivité, la violence. Az erőszakoskodás, az elnyomás ellen. Le pape nous invite à rester centré en Dieu, axé en Dieu. Arra hív bennünket, hogy Isten maradjon az életünk középpontjában. Vous vous souvenez ce mouvement? Dieu, c'est notre axe de vie. Emlékeztek erre a mozgásra, életünk középpontja és tengelye az Isten. Il nous faut rester en sa présence, dans sa paix. Meg kell maradnunk a jelenlétében és a békéjében. Et en restant dans cette présence, nous recevons sa force, une force intérieure. És hogyha megmaradunk a jelenlétében, egy belső erőt fogunk kapni. Qui nous aide à endurer, à supporter les épreuves. Amely segíteni fog bennünket, hogy elviseljük a megpróbáltatásokat és kitartsunk bennük. À supporter aussi les infidélités de nos amis. Hogy esetleg elviseljük a barátainknak a hűtlenségét is. Et cette force, elle nous permet de rester fidèles.
És főleg ez az erő megengedi, hogy hűségesek maradjunk. La fidélité, c'est vraiment un trait du caractère de Dieu. Igazából a türelem egy nagyon fontos jellemvonása Istennek. Dieu, c'est le roc, il est fidèle. Az Isten a szikla, és mindig hűséges. Et plus nous serons confiants en sa force, És minél inkább tudunk bizakodni az ő erejében, plus nous pourrons être des rocs pour les autres. annál inkább sziklává válunk a többiek számára. Plus nous pourrons être fidèles pour ceux qui nous entourent. Annál inkább hűségesek tudunk lenni azokhoz, akik a környezetünkben élnek. Voilà. Alors, rester centré en Dieu, Tehát, hogyha Isten marad az életünk középpontja, ça nous aide aussi à rester dans son amour pour nous défendre des attaques du mal. akkor az Isten szeretetében maradunk, és így tudunk védelmet találni a gonosz támadásaival szemben. Mal par le bien. Azért, hogy a rosszat jóval tudjuk legyőzni. Et ça, c'est pas un signe de mollesse, vous savez. Ez igazából nem a puhaságnak a jele, Mais c'est un signe de force. hanem az erőjé. La douceur, ce n'est pas la mollesse. A gyengétség az nem puhaság és puhányság. La douceur, c'est vraiment quelque chose d'héroïque et c'est pour les guerriers de Dieu. A gyengétség az valami hősies, az Isten hőseinek, harcosainak a tulajdonsága. La douceur, elle vient de l'humilité. A gyengétség az alázatból származik. Reconnaître les autres comme supérieurs à nous. Hogy elismerjük, hogy a másik nagyobb nálam. Reconnaître que nous sommes faibles et pauvres. Elismervén azt, hogy gyengék és szegények vagyunk. L'humilité, elle nous vient à travers les humiliations. Az alázatosság a megaláztatásokból származik. Je vous préviens, si vous demandez à Jésus de vous rendre humble, Előre figyelmeztetlek benneteket, hogy Jézustól azt kéritek, hogy legyetek alázatosak, vous risquez de vivre des humiliations. akkor hát nagy a veszélye, hogy megaláztatásokkal fogtok találkozni az életetekben. Voilà, des choses que vous auriez préféré ne pas vivre. Olyan dolgokkal, amelyeket inkább elkerültetek volna. Des petites humiliations. Voilà, vous vous trouvez dans des situations où vous avez l'air bête ou Kis megaláztatások, csak éppen olyan helyzetekbe találjátok magatokat, hogy hülyének nézlek benneteket. Ennyi. Vous avez l'air à côté de la plaque. Úgy tűnik, mintha teljesen semmi közöttök nem menne az a dologhoz. Így Par fogtok exemple. föltűnni például. Par exemple. Et ça, eh bien, ça forge en nous l'humilité. Tehát például egy ilyen helyzet, az alakítja, formálja bennünk az alázatot. Et le pape nous dit, si tu n'es pas capable d'accepter les humiliations, A Szent Atya pont ezt mondja, hogy ha ezeket a megaláztatásokat nem tudod elviselni, alors tu n'es pas sur le chemin de la sainteté. akkor nem a szentség útján jársz. Parce que l'humilité nous permet d'imiter Jésus. Mert pontosan az alázatosság engedi meg, hogy Jézust kövessük. Jésus qui, le premier, s'est humilié. Lui qui était Dieu, il s'est fait homme. Aki elsőként alázta meg magát, hiszen Istenként emberré lett. Voilà, alors ça c'est le premier chemin. Voilà, être enduré, être patient, être doux, être humble. Ez az első út, hogy elviseljük a dolgokat, hogy alázatosak legyünk, gyengédek legyünk. Et c'est un chemin qui nous pacifie, qui pacifie notre cœur. Igazából megbékíti a szívünket ez az út. Qui nous libère de l'agressivité. Az agressziótól, az agresszivitástól megszabadít. Et qui nous rend forts, qui nous rend sûrs. Erőssé és biztossá tesz bennünket. Mais pour ça, il faut accepter notre pauvreté. De ehhez el kell, hogy fogadjuk a szegénységünket is. Et comprendre que seul l'amour et la miséricorde de Dieu comptent. És hogy megértsük, hogy egyedül az Isten szeretete és irgalma az, ami számít. Alors le deuxième point que le pape François nous donne,
A második pont, amit a Szent Atya ad, c'est la joie et le sens de l'humour. az öröm és a humorérzék. Parce que Dieu est joie. Mert Isten öröm. Dieu est la joie. Isten az öröm. Et le ciel, c'est la béatitude. Hein? A mennyország az az isteni boldogság. Et la béatitude, c'est la joie. Az isteni boldogság az az öröm. Et nous sommes faits pour ça. És ezért vagyunk teremtve. Et alors, je pense que peut-être vous ne le savez pas, mais mon nom de profession, Talán nem tudjátok, de az én szerzetesi nevem c'est Laetitia du cœur de Jésus. Jézus szívéről nevezett Letícia. Laetitia, c'est du latin. Ez latinul van, ez a Letícia. Et ça veut dire la joie. Egyszerűen azt jelenti, hogy öröm. Et je trouve que j'ai beaucoup de chance d'avoir ce nom. Azt gondolom, hogy elég nagy szerencsém, hogy ezt a nevet kaptam. Parce qu'il dit notre vocation à chacun. Mert mindannyiunk hivatásáról szól ez a név. C'est accueillir la joie qui vient du cœur de Jésus. Befogadni azt az örömöt, amely Jézus szívéből jön hozzánk. La joie d'être comme Jésus, des enfants de Dieu. Ez az öröm, hogy ahogy Jézus, Isten gyermekei vagyunk mi is. Et c'est d'être une joie aussi pour le cœur de Jésus. Igazából Jézus szíve számára is örömmé válunk. Une joie pour le Père. Az Atya számára. Voilà, alors on dit d'ailleurs que la joie, enfin, je veux dire, la joie, c'est pas un optimisme béat, c'est pas, vous savez, un manque de réalisme. Az öröm igazából az nem egy kicsit ilyen bárgyú optimizmus, hanem igazi öröm. Mais c'est la joie, c'est la conséquence de notre union à Jésus. Jézussal való egységünknek a következménye, gyümölcse. Plus nous serons unis à Jésus, plus nous pourrons accueillir sa joie. Minél inkább egyesülünk Jézussal, annál inkább be tudjuk fogadni az ő örömét. Et plus nous pourrons la donner. És annál inkább tovább tudjuk majd adni. Donc ça, le Père Bolage nous en a parlé hier, hein, accueillir la joie, être des témoins de la joie. Balázs atya erről beszélt nekünk, hogy befogadjuk az örömet és tanúskodjunk róla. C'est ce qui s'est passé. On avait une très belle décoration hier. Tegnap is szép volt a dekó. C'était la visitation. Ez volt Mária látogatása Erzsébetnél, amit láttunk. Marie qui a porté Jésus à Élisabeth. Mária, aki elvitte Jézust Erzsébethez. Et Jean-Baptiste qui, en accueillant Jésus, il a dansé. És keresztelő Szent János, hogy találkozott Jézussal, elkezdett táncolni. Et c'est ça notre vocation. Hát ez a mi hivatásunk. C'est laisser notre cœur danser. Hogy hagyjuk, hogy a szívünk táncoljon. J'aime beaucoup cette parole du livre de Sophonie. Nagyon szeretem Szofóniásnak ezt az igéjét. Sophonie 3:14-18. 3, 14, 18. Exulte, fille de Sion. Örvendes Sion lánya. La fille de Sion, c'est l'Église, c'est la Vierge Marie, mais c'est chacun de nous. Sion leánya, ez az egyház, a szűzanya és mindannyian. Le Seigneur est au milieu de toi. Mert az Úr veled van. Il tressaille de joie en toi. Örvendezik benned. Il danse pour toi avec des cris de joie. Érted táncol örömkiáltások közepette. Vous imaginez Jésus qui danse en nous avec des cris de joie. Elképzelitek Jézust, aki bennünk táncol örömújongások közepette? C'est une réalité. Ez valóság. Il est dans la joie de nous voir, chacun. Hiszen örömet jelent számára, hogy ránk tekint. Et encore plus quand nous le laissons vivre en nous. És még inkább boldog, hogyha hagyjuk, hogy bennünk éljen. Et cette joie, eh bien, elle donne beaucoup d'humour, souvent. Ez az öröm, hát gyakran sok humort is ad a számunkra. Bon, l'humour n'est pas toujours le signe de la sainteté. A humor nem mindig az élet szentséggel. Il y a des humoristes, on le voit bien, qui sont pas vraiment des saints. Vannak olyan humoristák is, akik látjuk, hogy nem igazán szent életűek. Mais le saint, l'humour est quand même souvent une caractéristique de la sainteté.
de igazából a humor az életszentségnek a gyakori velejárója. Parce que le saint voit bien qu'il est faible et pauvre. Mert a szent pontosan látja jól, hogy milyen gyenge és milyen szegény. Le saint, il vit comme un petit enfant. A szent gyermekként tud élni. Et donc, il vit dans une forme de simplicité. Egy nagy egyszerűségben él. Et il y a beaucoup de saints comme ça qui avaient beaucoup d'humour. Sok szent van, akinek sok humor van az életében. Là, je pense, et d'ailleurs, le pape François en parle, de Saint Philippe Néri. Például Ferenc pápa Néri Szent Fülöpről is beszél. Il y en a qui connaissent Philippe Néri? Ismeritek Néri Szent Oui, Fülöpöt? pas beaucoup. Donc, c'est un saint italien Olasz szent, qui a vécu au XVIe siècle. 16. századból. Et eh bien, il était tellement passionné de Jésus Annyira rajongott Jézusért, que son cœur avait vraiment grossi, hogy megnövekedett a szíve valóban fizikailag. Jusqu'à même casser une Borda. Oui, Kot. une côte. Egészen odáig, hogy a bordája eltörött. Et bon, ça, ce sont des phénomènes extraordinaires. Ezek rendkívüli Même jelenségek, son cœur était tellement brûlant hiszen annyira égett a szíve, qu'il faisait brûler ses vêtements. hogy megégtek a ruhái. Oui, vraiment. Tényleg. Mais, vous voyez, c'est la joie de la charité et du feu de l'amour. Ez igazából a szeretetnek az öröme és a szeretetnek a tüze. Et il aimait beaucoup faire des blagues És hát nagyon szeretett viccelődni. pour attirer les jeunes, les enfants. Azért, hogy a gyerekeket, a fiatalokat magához vonzza. Par exemple, il se promenait avec la moitié des cheveux rasés. Például úgy sétálgatott, hogy a haja fele volt csak levágva. Tout le monde pensait, mais il est fou. Mindenki gondolta, hogy elment az esze. C'était une originalité. Hát ez volt az ő eredeti ötlete. Mais c'était aussi un moyen de rester sur terre. De ez segített neki, hogy a földön két lábban maradjon. Parce qu'il était tellement attiré par le ciel Mert annyira vonzotta a mennyország, qu'il aurait pu déjà s'envoler. hogy már akár el is repülhetett volna innét. Bon. Vous pourrez aller voir la vie de Philippe Néri, c'est intéressant. Olvassátok el az életét, mert nagyon érdekes. Mais il y en a plein comme ça, des saints qui ont de l'humour. Sok szent van, akinek az életében ott volt a humor. Probablement notre pape François, peut-être, il a beaucoup d'humour, et c'est quelque chose qui est un signe de la présence de l'Esprit Saint. A Szent Atya Ferenc pápának is nagyon jó humora van, és ez is az életszentségnek, a Szentléleknek a jele az ő életében. Alors, cette joie, eh bien, elle nous pousse à partager. Ez az öröm arra indít bennünket, hogy megosszuk. Comme je disais hier, il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Ahogy tegnap is mondtam, nagyobb öröm van abban, hogy adjunk, mint hogy kapjunk. Et nous sommes faits pour aller vers les autres, pour partager. Hát azért teremtett bennünket az Isten, hogy induljunk el a másikak felé, hogy megosszuk magunkat. Et c'est donc le troisième conseil que nous donne le pape. A Szent Atya harmadik tanácsa, C'est l'audace et la ferveur. a bátorság és a buzgóság. L'audace et la ferveur qui nous poussent à la mission, à l'évangélisation. Amelyek a misszió és az evangelizáció felé vezetnek bennünket. Voilà, Jésus nous invite à marcher avec lui pour annoncer l'évangile. Arra hív bennünket Jézus, hogy vele járjunk és hirdessük az evangéliumot. Voilà, c'est ce qu'ont vécu les apôtres à la Pentecôte. Ezt élték meg az apostolok is pünköstkor. Ils ont reçu l'Esprit Saint qui les a poussés à annoncer l'évangile. Megkapták a Szent Lelket, aki aztán az ige hirdetésébe vezette őket. Et nous sommes tous appelés à l'annoncer. Mindannyiunkat hív az Isten, hogy hirdessük. C'est pas réservé aux missionnaires. Tehát ez nem csak a misszionáriusoknak a munkája. C'est notre vocation à chacun. Ez mindannyiunk hivatása igazából. J'aime beaucoup un texte écrit par le pape Paul VI. Van egy szöveg, ami nekem nagyon tetszik, 6. Páltól. Qui s'appelle Annoncer l'évangile.
Hirdessétek az evangéliumot címmel. Et il dit, annoncer l'évangile n'est pas un luxe. Hein. Igazából ez nem egy luxus cikk, L'Église est faite pour annoncer l'évangile. hiszen azért született meg az egyház, hogy hirdesse az evangéliumot. Et il cite Saint Paul qui dit « Malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile ». Szent Pált idézi, aki azt mondja, hogy jaj nekem, hogyha nem hirdetem az evangéliumot. Mais ça commence par des petites choses très simples. Hein. Ez nagyon kis, egyszerű dolgokkal kezdődik ám. Ne pas se dérober quand on nous demande si nous sommes chrétiens. Például nem titkoljuk el, hogyha megkérdezik tőlünk, hogy mi keresztények vagyunk-e. Porter une petite croix. Legyen rajtunk egy kis kereszt. Mais aller plus loin, bien sûr. De aztán mehetünk távolabb is a dolgokba, tovább is mehetünk. Inviter des amis qui n'ont pas la foi au groupe de prière. Például meghívhatjuk a barátainkat, akik nem hisznek az imacsoportba. Offrir un évangile à quelqu'un. Például egy evangéliumot ajándékozunk valakinek, egy új szövetséget. Être une présence de Jésus auprès de quelqu'un qui souffre. Jézus jelenlétét hordozni valaki mellett, aki szenved. Une présence priante, suppliante. Az imádságos és könyörgő lelkületet hordozni ilyen emberek mellett. Alors parfois, eh bien, nous avons peur de la mission. Hein? Néha ilyen esetekben félni szoktunk a missziótól. Parce que nous disons, je suis pas capable, je suis trop fragile. Azt mondjuk, nem vagyok képes rá, túl törékeny vagyok. Je ne suis pas saint. Még szent se vagyok. Mais tout ça, ce sont de fausses raisons. De ezek mind hamis érvek. Parce que malgré notre fragilité, nous avons un trésor en nous. Hiszen a törékenységünk ellenére kincset hordozunk. Et il y a tellement de personnes qui attendent ce trésor. Hiszen oly sok ember vágyakozik erre a kincsre. Tellement de gens qui cherchent partout le bonheur, la joie. Akik mindenfelé a boldogságot, az örömet keresik. Et qui attendent qu'on leur montre la direction. Akik arra vágyakoznak, hogy megmutassuk az irányt. La direction, le cœur de Jésus. A jó irányt, Jézus szívéhez. Alors, toutes ces peurs, il faut les donner à Jésus. Mindezeket a félelmeinket átadhatjuk Jézusnak. Il faut aussi réaliser que, comme je disais hier, Jésus frappe à notre porte. Tehát legyünk tudatában annak, hogy Jézus kopogtat a szívünkön. Mais pas seulement pour entrer dans notre cœur. De nem csak azért, hogy ott lakjon a szívünkbe, belépjen. Maintenant, il est dans notre cœur, vous le savez. Tudjuk, már most itt van, a szívünkben van Jézus. Mais bien souvent, il est dans notre cœur, il frappe à la porte. De éppen ő az, aki kopogtat a szívünk ajtaján. Il dit, laisse-moi sortir. Azt mondja, hogy hagyjál, hogy kimenjek a szívedből. Laisse-moi aller vers les pauvres. Segíts, hogy a szegény felé mehessek. Viens avec moi vers les pauvres. Gyere velem a szegények felé. Viens avec moi aux périphéries. Gyere a perifériákra. C'est le mot préféré du pape François. Szent Atyának ez a kulcsszava. Viens avec moi, je t'emmène. Gyere velem, elviszlek. Alors il faut nous laisser déranger, hein? Nous laisser conduire par lui. Hagyjuk, hogy megzavarjon bennünket, hogy vezessen bennünket. Et comme on a vu hier, zavarba ejtsen bennünket. non seulement il nous pousse, il nous accompagne. Tehát nem csak előre tol bennünket, hanem kísér is bennünket. Mais en plus, il est déjà là-bas. Ráadásul meg ott is van, és vár bennünket. Et il nous attend. Vár. Il nous attend aux périphéries. A perifériákon. Il a besoin de nous. Hiszen szüksége van ránk. Il n'a pas besoin de mon voisin. Nincs szüksége a szomszédomra. Certainement, il a besoin de lui. De azért lehet, hogy Mais mégis. il a besoin de moi tout autant. Hanem ugyanúgy rám is szüksége van. Én rám van szüksége igazából. Voilà, et justement, comme il a besoin et de mon voisin et de moi, és ahogy a szomszédomra is rám is szüksége van, c'est le quatrième point, l'avant-dernier, a negyedik pont, az utolsó előtti, que le pape nous conseille, azt tanácsolja a Szent Atya, c'est vivre la mission et la vie chrétienne en communauté. Hogy a keresztény életet és a missziót is közösségben éljük meg. Vous connaissez certainement cette parole. Ismeritek biztos ezt az igét? Un chrétien seul est un chrétien en danger. Egy magányos keresztény veszélyben van. On a besoin
de marcher ensemble, Együtt kell mennünk. de vivre en frères et sœurs. Hogy testvérekként együtt éljünk. Cette vie fraternelle, Jésus l'a vécue à Nazareth, Ezt a testvéri életet Názáretben is megérte Jézus. mais il l'a vécu avec ses apôtres, De megérte az apostolaival is. avec les 12, une vraie vie communautaire. A 12-vel valódi közösséget alkotott. Vous savez l'histoire des 12 apôtres, hein, il y avait toutes sortes de gars, Ismeritek, mindenféle srác volt benne. des caractères différents, Elég különböző karakterek. certainement des éducations différentes. Biztos, hogy más hátteret kaptak oktatás szempontjából is. Et il fallait vivre ensemble 24 heures sur 24. És 24 éven keresztül együtt kellett élniük. La vie communautaire, elle est là pour nous soutenir, A közösségi élet támogat, pour nous encourager parfois. néha bátorít is, Mais elle est aussi là pour nous aider à nous convertir. de leginkább azért van az életünkben, hogy segítsen a megtérésünkben. Supporter mon frère, quand je parle de vie communautaire, c'est aussi les groupes de prière, la paroisse. Elviselni a testvéremet például, de ilyenkor most beszélek egy plébániai közösségről is, vagy egy imacsoportról is. Supporter mes frères et sœurs avec leurs défauts. Elviselni a hiányosságaikat, Rester patient, doux, humble. Türelmesnek, gyengédnek, alázatosnak maradni. C'est tout un chemin de transformation. Ez az átalakulás útja. La vie fraternelle est indispensable. A testvéri élet nélkülözhetetlen. Qu'elle soit dans une paroisse, dans une communauté ou dans le mariage, évidemment. Akár egy plébánián, egy imacsoportban, de hát nyilvánvaló, hogy a házasságban is ez egyértelmű. Supporter sa femme, son mari toute sa vie. Elviselni a feleségedet, a férjedet egy életen keresztül. Dans les deux sens du mot supporter. Igen, tehát a franciául az elviselni, az ugyanazt jelenti, mint hordozni. Azt mondja, hogy mind a két értelemben érti. C'est soutenir, Igazából támogatni, azt is jelenti. porter sur son dos quand l'autre est dans l'épreuve. A hátán hordozni, vinni a nehézségekben a másikat. De az elviselés értelmében is, mert a hibákat is el kell viselni egymástól. Voilà, c'est tout un chemin. Ez egy egész útvonal. Et dans cette vie communautaire, eh ben, il y a toujours plein de détails. És a közösségi életben mindig egy csomó részlet is van. Le pape François nous invite à être attentifs aux petits détails. A Szent Atya hív bennünket, hogy figyeljünk oda a kis részletekre is. Comme la Vierge Marie à Cana qui a vu qu'il manquait du pain, du vin. Tehát például a szűzanya is odafigyelt, és Jézusnak mondta, hogy kánai mennyegző, hogy nincs bor. Odafigyelt, észrevette. Avoir le cœur attentif pour voir ce dont nos frères et sœurs manquent. Hogy figyelmes szívünk legyen, hogy észrevegyük, hogy milyen hiányt szenvednek a testvéreink. Ce dont ils ont besoin. Amire szükségük van. Au lieu de me regarder le nombril. Ahelyett, hogy a köldökömet nézegetem. Voilà, la vie communautaire, elle fait de nous des saints. Igazából a közösségi élet megszentel bennünket, és szenté válunk. Alors, si vous voulez être saint, eh bien, il faut trouver des frères et sœurs. Tehát, ha szentek akartok lenni, akkor testvéreket kell találnatok magatoknak. Faire partie d'un groupe de prière. Be kell lépni egy imacsoportba. S'engager dans un lieu où il y a une vie de communauté. Elköteleződni egy olyan helyen, ahol van közösségi élet. Même si chacun habite chez soi. Akkor is, hogyha mindenki otthon lakik. Voilà. La communauté n'est pas toujours en résidentiel. A közösségi élet nem mindig életközösségi formát ölt. Voilà. Alors, de là, j'arrive au dernier conseil que nous donne le pape. Most érkezek el a pápának az utolsó tanácsához. C'est la prière constante. A folyamatos imádsághoz. On en a déjà beaucoup parlé. Már sokat beszéltünk erről. Je pense à la communauté des béatitudes, c'est quelque chose dont on parle beaucoup, la prière. Például a 8 boldogság közösségben sokat beszélünk az imáról. On fait des longues veillées de prière. Hosszú imaesteket szervezünk. On invite à aller à l'adoration du Saint-Sacrement. Például meghívjuk az embereket az oltári szentség imádására. Szentség imádásra.
Ja. Et voilà. Mais c'est l'essentiel. Hát igazából ez a lényeg, C'est rester branché à la source. hogy a kapcsolatban maradjunk a forrással. Il nous faut rester branché sur le cœur de Jésus. Kapcsolatba kell maradnunk Jézus szívével. C'est la source de la paix pour notre cœur. Ez a szívünk békéjének a forrása is. Donc, la source de notre bonheur. Tehát igazából a boldogságunknak a forrása. Et par conséquent, la source du bonheur de ceux qui nous entourent. És azok boldogságának is a forrása, akik körülöttünk élnek. Alors pour ça, eh bien, Saint Paul nous invite à être toujours, à vivre toutes choses dans la prière. Igazából Szent Pál is erre hív bennünket, hogy mindent az imában éljünk meg. Que vous mangiez, que vous dormiez, restez dans la prière. Egyetek vagy aludjatok, maradjatok mindig az imádságban. Oui, vivre toutes choses dans la prière, comme beaucoup de saints nous y invitent. Mindent imádságban megélni, ahogy a szentek erre hívnak bennünket. Sainte Thérèse d'Avila qui disait il faut nettoyer les casseroles dans la prière. Például Avilai Szent Teréz azt mondta, hogy még a mosogatást is, a fazekak mosogatását is imában éljétek meg. Voir Jésus au fond de nos casseroles. Hogy meglátni Jézust a fazekak alján. Mais faire tout. Hein? Ça peut vous sembler ridicule, mais je vous le dis quand même. Mais voilà, on va partout avec Jésus. On va prendre sa douche avec Jésus aussi. D'ailleurs, on peut chanter d'ailleurs. Igen. Szóval mindenhol Jézussal megyünk, és lehet, hogy vicces lesz számotokra, de a zuhanyzás alatt is például énekelhetünk Jézusnak. Apprendre à vivre à chaque minute, à chaque seconde avec l'Esprit Saint. Lényeg az, hogy minden percet és pillanatot a Szentlélekkel éljünk meg. L'Esprit Saint nous fait sortir de nous-mêmes. Hiszen segít, hogy kilépjünk magunkból. Et en même temps, il nous fait être au plus profond de nous-mêmes. És être au plus profond. Tehát segít, hogy a szívünk mélyén legyünk. Voyez le paradoxe, hein? À la fois centré au cœur de Dieu et en même temps décentré de nous. Tehát igazából ez egy paradoxon, hogy az Istenre figyelünk, ő van a középpontban, és ugyanakkor pedig magunktól el tudunk vonatkoztatni. Mais ça ne suffit pas de penser tout le temps à Jésus. Tehát igazából ezt nem úgy kell csinálni, hogy állandóan Jézusra gondolunk. Il faut aussi prendre des moments où on ne fait que ça. De viszont kell olyan pillanat is az életünkben, hogy csak ezzel törődünk. Où on s'arrête dans une église, dans un coin prière de la chambre. Például, mikor betérünk egy templomba, megállunk, vagy oda megyünk a szobánkba, az imasarokba elhelyezkedünk. On éteint le téléphone, les alertes. Amikor kikapcsoljuk a telefont, meg az értesítéseket. Et où on fait silence. És csak csöndben vagyunk. On descend dans le silence. Amikor leszállunk a csöndbe. Et on écoute Jésus nous parler. És amikor hallgatjuk, hogy Jézus szól hozzánk. On écoute sa parole résonner en nous. Halljuk, hogy hogyan visszhangzik az igéje bennünk. Alors au début, il y a beaucoup de bruit en nous. Eleinte sok zajjal fogunk találkozni magunkban. Et il n'est pas facile, c'est toute une école d'apprendre à accueillir la parole dans le silence. Ez nem is olyan könnyű dolog, hiszen meg kell tanulnunk, hogy az Isten igéjét a csöndbe fogadjuk be. Mais plus on va pratiquer cette prière, l'oraison, Minél inkább a szemlélődő imát gyakoroljuk, plus on va découvrir ces espaces, ces profondeurs en nous qui ont soif de Dieu. Annál inkább föl fogjuk fedezni mindazokat a részeket magunkban, amelyek szomjaznak Istenre. Et plus on va pouvoir voir les petits signes de sa présence. És annál inkább észre fogjuk venni a jelenlétének a kis jeleit. J'en ai déjà parlé, mais parfois, dans ce silence, dans ces profondeurs, on peut avoir l'impression d'un vide. Már beszéltem erről, hogy ebben a csöndben, ezekben a mélységekben esetleg ürességgel is találkozhatunk. Ez a benyomásunk, hogy ott üresség van. Et cela nous appelle à la confiance. Ez a bizalomra hív. Poser des actes de foi. Hogy hitlépéseket tegyünk.
ne pas paniquer ou se dire je sais pas prier. Hogy ne kezdünk el pánikolni, nem tudok imádkozni. Parce que ce vide qui peut durer, je vais parler de mois, d'années, Mert az üresség érzése esetleg hosszantartó lehet, hónapokon, éveken keresztül is. c'est le lieu où invisiblement Dieu nous guérit, nous transforme. Ez az a hely, ezek a helyek, ahol Isten láthatatlan módon gyógyít és átformál bennünket. Invisiblement, Dieu agit toujours quand nous passons du temps avec lui. Isten láthatatlan módon cselekszik mindig, amikor vele vagyunk, és időt szánunk rá. Alors parfois ça peut être douloureux, Ez néha fájdalmas is lehet. mais comme on a vu la Pentecôte, une effusion joyeuse, Ahogyan figyeltük, hogy a pünkösd egy örömteli kiáradás, eh bien la vie de prière avec fidélité a hűségben megélt imaélet pedig sera un lieu d'une effusion de l'Esprit Saint, peut-être douloureuse, itt pedig a Szentlélek kiáradása akár fájdalmas módon is végbe mehet, mais transformante. de átalakít. L'Esprit Saint nous transforme à travers ça. Ezen keresztül alakít át bennünket a Szentlélek. Et il nous transforme pour que nous puissions transformer le monde. És épp azért teszi ezt, hogy mi is átalakíthassuk a világot. Alors, il nous faut prendre du temps pour Dieu, Ezért időt kell szánnunk Istenre, lire la parole de Dieu, olvasnunk Isten igéjét, le recevoir dans le pain de vie. befogadnunk őt az élet kenyerében. Et je ne vais pas développer davantage puisqu'on en a déjà parlé. Ezt nem fogom még egyszer ismételni, mert már hallottátok. Mais je voudrais venir à la dernière partie de ce que je voulais vous partager. Most érkezünk el az utolsó részhez, amelyet meg akartam veletek osztani. Parler de l'appel de Dieu. Az Isten hívásáról, L'appel de Dieu sur chacun de nous. amelyet hozzánk intéz. Et de la vocation, plus particulièrement. És még pontosabban a hivatásról szeretnék szólni. Parce que c'est évidemment une question qui vous touche tous. Hiszen ez az a kérdés, amely mindannyiótokat érint. Que vous soyez jeune ou un peu plus âgé. Akár fiatalok vagytok, akár egy kicsit már idősebbek. Cette question de savoir, mais qu'est-ce que Dieu attend de moi? Ez a kérdés, hogy de Isten mit vár tőlem? À quelle vocation il m'appelle? Milyen hivatásra választott ki? Alors, quand je parle de vocation, je parle de la vocation de l'état de vie. Amikor hivatásról beszélek, az életállapotról szólok. Voilà, ça veut dire la vocation religieuse ou consacrée. Szerzetesi vagy megszentelt életről szólok. Le sacerdoce, A papságról, le mariage. a házasságról. Mais je parle aussi de la vocation à une mission particulière dans l'Église. De egy egyházi misszióval kapcsolatos hívásról is beszélek. Alors, la première chose par rapport à ça, c'est que il ne faut pas avoir peur. Az első dolog az, hogy nem szabad félnünk. La peur, c'est encore cet accusateur en nous. A félelem a vádlónktól származik. L'accusateur qui accuse Dieu. A vádló, aki Istent bántja és vádolja. Ah, Dieu est un juge. Mert hogy szerinte az Isten egy ítélőbíró. Dieu attend de toi des choses impossibles. Lehetetlen dolgokat vár tőled. Dieu veut que tu sois un saint, Azt akarja, hogy szent legyél. mais tu es un pauvre type. De te egy szegény figura vagy, szegény alak. Dieu veut que tu fasses des sacrifices terribles. Azt akarja Isten, hogy szörnyű nagy áldozatokat hozzál. Mais nous avons vu que tout ça, c'est du mensonge. De már ezeket láttuk, hogy ez mind hazugság. Dieu n'est pas comme ça. Nem ilyen ő. Dieu est mon Père. Isten az atyám. Dieu veut pour moi le bonheur. Boldogságot akar nekem adni. Il veut le meilleur. A legjobbat. Et il connaît mon cœur bien mieux que moi je le connais. És ő sokkal jobban ismeri a szívemet, mint én magam. Il a déposé en moi
des talents très particuliers Hiszen nagyon különleges talentumokat helyezett a lelkembe, que je ne connais pas encore même, amelyeket még nem is ismerek, que je dois découvrir. és föl kell fedeznem őket. Et Dieu n'a pas de plan tout tracé pour moi, Az Isten terve nincs egészen papírra vetve mais velem kapcsolatban, il veut simplement m'accompagner, marcher avec moi hanem egész egyszerűen kísérni akar engemet, és velem akar járni sur un chemin qui sera un chemin de vie, az élet útjain. un chemin où tout ce que je porte va pouvoir s'ouvrir Ahol mindaz, amit én hordozok, ki tud bontakozni, comme les pans, vous savez, les pans qui ouvrent leurs plumes comme ça et qui deviennent magnifiques. Ez egyfajta világ szerintem, amely kinyílik, és aztán a páváról beszél, bocsi, és milyen gyönyörű ezt, mikor kinyitja a tollait. C'est, vous voyez ce mot s'épanouir en français, je ne sais pas en hongrois, mais on peut le voir comme quelque chose d'un peu égoïste. Kibontakozni szó franciául egy kicsit úgy is cseng, mint hogyha egy ilyen önző szó kifejezés lenne. Il faut que tu t'épanouisses, que tu t'amuses, que tu te fasses du bien. Bontakozz ki, szórakoztasd magadat, és tégy magaddal jót. Mais ce n'est pas ça, c'est épanouir, que l'Esprit Saint laisse s'épanouir tout ce qu'il a déposé dans mon cœur. Igazából ez azt jelenti, hogy a Szent Lelket hagyjuk, hogy ő bontakoztasson ki bennem mindent, amit Isten a szívembe helyezett. Et si je décide de marcher pas à pas avec lui, avec l'Esprit Saint, És hogyha eldöntöm azt, hogy minden lépésemet a Szentlélekkel akarom megtenni, il va me montrer pas à pas les chemins à prendre, les décisions à prendre. akkor lépésenként fogja megmutatni nekem az utat és a döntéseket, amelyeket meg kell hoznom. Et toute vocation est une attirance du cœur. Igazából minden meghívás, minden hivatás a szívnek a vonzalma. Ça, c'est très important de le comprendre. Nagyon fontos, hogy megértsétek. C'est pour ça que j'ai parlé des désirs pendant longtemps. Ezért beszéltem hosszasan a vágyakról. Les désirs que nous portons dans notre cœur, les désirs profonds, Hiszen azok a mély vágyak, amiket a szívünkbe hordozunk, ils sont bons. jók. Et c'est à travers nos désirs que Dieu va nous conduire. Pontosan a vágyainkon keresztül fog Isten vezetni minket. Dieu ne va pas aller contre nous. Nem akar ellenünk dolgozni Isten. Notre vocation n'est pas un lieu pour nous écraser, A hivatásunk nem olyan hely, ahol az Isten össze akar bennünket törni, mais Dieu va nous parler à travers nos désirs. hanem a vágyainkon keresztül akar szólni hozzánk Isten. C'est pourquoi il nous faut apprendre à écouter ces désirs, Ezért kell tudni odafigyelni a vágyainkra. à écouter parler notre cœur Hogy meghalljuk, hogy a szívünkön keresztül szól hozzánk. et apprendre à nous laisser attirer, És hogy hagyjuk azt, hogy vonzon bennünket. prendre le temps de la rencontre avec Dieu Hogy elég időt szenteljünk az Istennel való találkozásra. qui va me révéler ma vocation. Aki meg fogja nekem mutatni a hivatásomat. Souvent, nous sommes dans l'agitation. Gyakran mindenféle kapkodásba vagyunk. Nous voulons que les choses aillent vite, Azt akarjuk, hogy gyorsan menjenek a dolgok. mais il faut prendre le temps de la Ouais. rencontre. Időre van szükségünk a találkozáshoz. Et puis, évidemment, la vocation, eh bien, c'est un appel à tout donner. A hivatás egyértelműen egy hívás arra, hogy mindent odaadjunk. Il va falloir à un moment tout donner. Lesz egy olyan pillanat, amikor mindent oda kell adni. Vous comprenez bien, le mariage comme une vocation à la vie religieuse, Tehát jól értitek, hogy a házasság is, vagy a szerzetesi életre való hívás, eh bien, c'est un appel à tout donner. Hein? a teljes önátadásra szóló meghívás. Et ça rejoint cette parole de Jésus qu'il nous faut méditer. És igazából ez csatlakozik Jézus igéjéhez, amelyen gondolkoznunk kell. Dans l'Évangile selon saint Matthieu, au chapitre 19, verset 29. Máté
19-29-ben. Jésus dit, quiconque aura laissé maison, frère, sœur, père, mère, Hiszen Jézus azt mondja, hogy bárki, aki értem elhagy házat, testvért, nővért, atyát, anyát, gyermeket, vagy enfant ou champ à cause de mon nom, vagy földet az én nevem miatt, recevra bien davantage et aura en héritage la vie éternelle. sokkal többet fog kapni, és megkapja örökségül az örök életet. Effectivement, il faut renoncer Igazából le kell mondanunk, pour recevoir en abondance. azért, hogy megkapjuk a teljességet. Et c'est l'expérience que font beaucoup de religieux, par exemple, Sok szerzetes, megszentelt életű tapasztalja ezt meg, mais aussi beaucoup de chrétiens. de más keresztények is. C'est en renonçant, on va recevoir beaucoup de frères et sœurs. Ha például lemondunk, akkor sok testvért fogunk kapni. C'est l'expérience que nous faisons à la communauté des béatitudes. Például Nyomozó Boldogság közösségben is ezt éljük. Nous avons renoncé à nos familles Például lemondtunk a családunkról, d'une certaine manière. bizonyos módon, Et finalement, on se retrouve avec 50 maisons dans le monde, és aztán 50 házunk van a világon, avec 800 frères et sœurs, 800 testvérrel, des gens mariés, házasokkal, des prêtres, papokkal, des religieuses, szerzetesekkel, des frères. szerzetes nőkkel, szerzetes férfiakkal. Quelle richesse extraordinaire. Micsoda Quelle rendkívüli chance. gazdagság, micsoda lehetőség. On ne se sent plus seul dans ces cas-là. Nem vagyunk már többé egyedül. Parfois, on peut, mais ça revient à ce que j'ai déjà abordé. C'est le Néha- sentiment qu'on peut avoir. Egyedül is lehetünk, és már beszéltem erről az Mais vous érzésről. voyez, renoncer pour recevoir, c'est ce que Dieu veut faire pour chacun d'entre nous. Tehát ezt akarja művelni bennünk Isten, hogy le tudjunk mondani, és még többet tudjon nekünk adni. C'est ce qu'il demande au jeune homme riche. Ezt kéri az ifjú gazdag embertől is. Il lui dit, va, vends ce que tu possèdes et Mais- donne-le aux pauvres. Add el, amit van, és osszd szét a szegények között. Et tu auras un trésor dans les cieux. És akkor kincsed lesz a mennyben. Il faut accepter de perdre notre vie. El kell fogadjuk, hogy elveszítjük az életünket. Non seulement pour qu'elle porte du fruit pour nous, Nem csak azért, hogy számunkra gyümölcsöző mais legyen, pour qu'elle porte du fruit pour le monde. hanem hogy a világ számára is. Et c'est tout le paradoxe de la vie chrétienne. Ez a keresztény élet paradoxona. Le thème de notre camp, c'était « Je suis venu pour qu'elles aient la vie en abondance Igazából ez volt a mostani táborunknak is a témája. Azért jöttem, hogy bőségben legyen az életük. ». Mais pour qu'il y ait cette vie en abondance, il va falloir passer par une mort. Hát azért, hogy bőségben legyen az életünk, ezért át kell mennünk a halálon. C'est ce qu'a Jésus a vécu. Ezt élte meg Jézus is. Il a renoncé à sa vie divine, Lemondott az Isten életéről, il a renoncé à la réussite, au prestige, a sikerről, a megbecsülésről, pour mourir, hogy meghalljon. pour donner sa vie pour nous. Hogy odaadja értünk az életét. Et de cette mort a jailli la vie. És ebből a halálból szökel föl az élet a számunkra. Et pour l'âge aussi sur laquelle nous pourrons rester, mais le grain de blé qui meurt. Igazából ez is egy gyönyörű kép, Vous savez, le grain de blé qui meurt en terre a búza maga, amely meghal a földben, et qui va donner 100 pour 1. amely 100-szoros termést fog hozni. Un petit grain Egy picike kis magocska, planté en terre amit a földbe rejtenek. qui était tout joyeux, il faisait beau. Hiszen vidám volt, mert szép idő volt. On chantait les chants pour la moisson, pour les semailles, pardon. Vetési énekeket énekeltek. Et puis ce petit grain, on le met dans la terre, Aztán beletették a földbe, on retourne la terre, megforgatták a földet, on écrase, aztán jó on beletaposták, laboure, aztán et il y a la minden pluie, fölszántották, jött az et les eső, orages, meg még a viharok et is, l'hiver, meg a hideg, et le petit grain, il meurt. és aztán meghal a kis magocska. Et puis vient le printemps. Aztán itt a tavasz. Et là, de ce petit grain sort un bel épi.
És akkor egy gyönyörű szép kalász kezd kinőni a kis magból. Et dans l'épi, plein de grains, És tele van maggal. 100 pour 1. 100-szoros termést hoz. Bon, mais ça c'est pour dire infiniment. Ez Infiniment. igazából azt jelenti, hogy végtelen sok gyümölcsöt hoz. Végtelen. Nous sommes faits pour donner la vie, Hiszen azért vagyunk teremtve, hogy adjuk que az ce soit dans életet. le mariage, Akár a házasságban. même si parfois certains couples ne peuvent pas avoir d'enfants naturels. Még akkor is, hogyha bizonyos helyzetekben a házaspároknak nem lehet természetes Ils gyermekük. vont pouvoir donner la vie Mégis adhatják az életet. en accueillant, même s'ils n'ont pas d'enfants naturels. Ils peuvent adopter, mais ils peuvent donner la vie en étant un foyer d'amour. Például befogadhatnak gyermekeket, és a szeretet otthonát tudják megalapítani ezáltal. Alors, donner la vie dans le mariage, ça semble naturel. Hát nagyon is természetesnek tűnik, hogy életet adjatok a házasságban. Mais dans la vie religieuse et le sacerdoce, c'est la même chose. De hát a szerzetesi élet, vagy éppen a papság ugyanez. Les frères et les sœurs, nous sommes appelés à donner la vie, Minket is arra hív az Isten, hogy az életet à adjuk laisser la tovább, vie déborder. hogy túláradjon. Et Jésus a besoin de jeunes qui disent oui, Jézusnak szüksége van olyan fiatalokra, akik igent mondanak neki. qui se laissent regarder, qui se laissent aimer Akik hagyják, hogy Isten rájuk tekintsen és szeresse őket, et qui acceptent de donner leur vie és elfogadják, hogy odaadják az életüket, pour porter du fruit. hogy gyümölcsöt hozzanak. N'ayons pas peur, Ne féljünk, parce qu'il nous montrera comment porter du fruit. mert meg fogja mutatni, hogyan hozzunk gyümölcsöt. Si nous prenons le temps de la rencontre, il nous montrera toujours. Hogyha időt szánunk a találkozásra, akkor meg fogja mutatni. Nous pourrons discerner Meg tudjuk különböztetni dans notre cœur a szívünkben ces désirs qui nous font aller par ici ezeket a vágyakat, amelyek tovább vezetnek ou bennünket, par là. erre vagy arra. Mais il faudra à un moment donné s'engager. De lejön a pillanat, amikor el kell köteleződnünk. Et s'engager, ça veut dire renoncer. Elköteleződni az lemondással jár. Mais vous savez, on dit le mariage, c'est renoncer non, la vie religieuse, c'est renoncer à, par exemple, pour une femme, renoncer à tous les maris, à tous les hommes. Hein? Azt szokták mondani, hogy a szerzetesi élet lemondás például egy nőnek minden férfiról. Et pour un prêtre, renoncer à toutes les femmes. Hein? Például egy papnak minden nőről. Mais le mariage, c'est pas très différent. De a házasság alapjában nem túl különböző dolog. Parce que c'est renoncer à tous les hommes, sauf un. Minden emberről le kell mondani, minden férfiről egy kivétellel. Ça fait pas tant de différence. Hein? Ez nem egy nagy különbség. Matematikailag. Mais quand nous renonçons dans la vie religieuse ou le sacerdoce, De hogyha lemondást éljük meg a szerzetes életben vagy a papságban, et bien sûr, il n'y a pas le mari ou la femme, természetesen nincs férj vagy feleség, mais il y a l'époux. de a jegyes velünk van. L'époux qui est là et qui nous aime, qui nous donne la vie. Aki jelen van, szeret és életet ad nekünk. Comme il est là aussi dans le mariage chrétien entre l'homme et la femme. Ugyanúgy, ahogy a keresztény házasságban és a férfi és nő között is ott van. Alors, Jézus. je vous invite à l'émerveillement. Arra hívlak benneteket, hogy csodálkozzatok rá erre. Parce que chaque vocation dans l'Église est une merveille. Hiszen az egyházban minden hivatás egy csoda. De pouvoir donner sa vie pour un mari et des enfants. Például odaadni az életünket egy férfinak, egy férnek, és hogy gyerekeink lesznek. Quand je vois ici nos familles, Ahogy látom itt a quand je vois családjainkat. Agui au fond là, Például et Ágit Gabor, ott a végén, meg Gábort. je trouve ça extraordinaire. Hát ezt csodásnak tartom. Et ça me donne envie. Kedvet ad nekem. Non pas par de jalousie, hein, mais ça me donne l'élan. Igazából nem arra, hogy irigy legyek, hanem lendületet ad nekem.
mais aussi quand je vois mes frères et sœurs consacrés, religieux, religieuses, amikor látom a megszentelt életű testvéreimet, et quand je vois l'appel de Jésus sur moi. és amikor látom Jézus hívását, amelyet nekem adott, Mais je me dis, mais quelle aventure extraordinaire! ezt mondom magamba, micsoda rendkívüli kaland. C'est pas toujours facile. Nem mindig könnyű. Il y a des nuits, Vannak éjszakák is. il y a des larmes parfois, Néha könnyek is jönnek, comme dans chacune de nos vies. mint mindannyiunk életében. Mais c'est vraiment le chemin du bonheur. De ez igazából a boldogság útja. Alors, je vais m'arrêter, mais voilà, si nous avons des peurs, Megállok. De hogyha félelmeink vannak, si nous avons des inquiétudes, hogyha aggódunk, eh bien, kételkedünk, déposons-les devant le cœur de Jésus, dans le cœur de Jésus. helyezzük őket Jézus szívébe, Et puis, confions-nous à la Vierge Marie, és bízzuk magunkat a szűzanyára. parce que Marie, c'est notre mère. Hiszen ő az édesanyánk. J'en ai trop peu parlé, Sajnos keveset beszéltem róla. mais c'est toujours comme ça. Marie, elle est très discrète. Mindig így van, hiszen szűzanya nagyon diszkrét. Mais elle est là, elle est même au centre, à côté de Jésus. Itt van a középpontban, mindig Jézus mellett. Et c'est elle qui, comme une mère, va nous conduire à Jésus. Hiszen anyaként Jézushoz vezet bennünket mindig. Je vous invite à une sorte, je ne sais pas comment on dit en hongrois peut-être, mais faire un chèque en blanc. Arra hívlak benneteket, hogy töltsetek ki egy utalványt, és Voilà. hagyjátok ügyesen az összegnek a C'est-à-dire, helyét. votre vie, c'est un chèque. Igazából az életetek ez egy ilyen utalvány. Vous allez signer, Aláírtátok, mais sans mettre le montant. de az összeget nem írtátok be. Et puis, donnez ce chèque à Jésus, És adjátok ezt az utalványt Jézusnak, en passant par la Vierge Marie. a szűzanyán keresztül. Jésus, voici ma vie. Jézus, íme az életem. Que je sois célibataire ou mariée, Akár egyedülálló legyek, vagy házas. que je me pose des questions pour la vocation, mariage, vie religieuse, Akár még vannak kérdéseim a házassággal, vagy a megszentelt élettel kapcsolatban. ou des questions sur la forme de mon engagement dans l'Église. Vagy akár az egyházban az elköteleződésemmel kapcsolatban. Jésus, je te donne ma vie. Neked adom, Jézus, az életemet. Toi seul sais où elle portera le plus de fruits. Te tudod egyedül, hogy hol fog a legtöbb gyümölcsöt hozni, Je te fais confiance. mert bízom benned. À toi d'écrire le montant sur le chèque. Neked kell az összeget kitölteni az utalványomon. À toi de me montrer. Mutasd meg. Et peu m'importe si tu m'emmènes ici ou là, Végül is mindegy, hogy ide vagy oda viszel engemet. du moment que je reste avec toi. A lényeg az, hogy veled legyek, és te velem. Du moment que je reste sur ton cœur. Főleg, hogyha a szívedben maradok. Voilà, alors peut-être on peut rester là-dessus et méditer dans la journée sur le cœur de Jésus. Maradjunk itt ennél a gondolatnál, és a mai napon egy kicsit gondolkozzunk el, elmélkedjünk Jézus szívéről.